Az Uranus nagyjából 7 évet tölt egy egyben, és mindig megújít, hirtelen változásokat és technológiai újításokat hoz. 7 évig, 1948-ig volt az Uranus itt az ikrekbe. A rádió és a televízió gyorsan elterjedt az 1940-es évekbe, és radikálisan megváltoztatta a közvélemény formálódását. Lehetővé tette, hogy az emberek széles tömegei valós időben követhessék a világpolitikai és társadalmi eseményeket. Megjelent a hanglemez, ami átalakította a globális zeneipart. Jött létre a Bretton Woods-i egyezmény, 44 ország megállapodott egy új monetáris rendszerben, és ekkor jött létre az IMF és a Világbank. Feltalálták a tranzisztort, ami a modern számítógépek és telefonok alapja. Most, ahogy közeledünk a ikrek jegyébe való átlépéshez, az amerikai pénzügyminiszter arról beszél a nyilvánosság előtt, bankot, az IMF-et, hogy a helyükre kell rakni, hogy újra visszatérjenek az eredeti céljukhoz, és mindeközben zajlik a háttérben egy hatalmas átalakítás, előkészület erre a pénzügyi rendszernek az újraindításához. És nézzük meg, hát az ikrekhez még azért rengeteg minden tartozik, a kommunikáció és a mesterséges intelligencia, meg annak a fejlődése nagyon szorosan kapcsolódik az ikrekhez. A következő 7 évben sokkal okosabbá válik, mint egy ember. Beszéltem a 6G-ről, ugye azt már fejlesztik is. 2032-re válik elérhetővé 100-szor gyorsabb adatátvitel. Ugye ez az alapja annak, hogy a virtuális valóság, illetve augmented reality, a kiegészített valóságot tudjuk használni. A gondolat alapú interfészeket is már működni fognak. Gondolattal vezérelt gépek a világa. Az ikrek mindarra rá fog tenni egy lapáttal az Uranus az ikrekbe, ami eddig előkészítő fázisba volt. Izgalmas időszak előtt állunk, még több levegő energia jön be. A Saturnus-Neptunus együttállás január-februári hónapban, 2026-ban az egy kritikus pont lesz. Az Uranus szempontjából kik azok, akik egy komolyabb változásra, hirtelen szintlépésre, tudatosságban való növekedésre számíthatnak, hát azok, akiknek a változó jegyek, tehát ikrek, a nyilas, a szűz és a halaknak az elején, az első néhány fokától, és aztán szép lassan tovább végig az egész jegy találhatóak. Égitestei, aszcendens, MC, Naphold, Merkur, stb. Az összes égitest. Az Uranus ugye egy feszült fényszöggel fogja eltalálni azokat az égitesteket, és ott vagy együttállásban, vagy szembenállásban, vagy kvadrátban fogja azokat az égitesteket eltalálni, és az ember személyes életében ugye egy komolyabb felgyorsulást hoz, felszínre hoz olyan dolgokat, amelyekben változnunk kell, amelyekkel esetleg nem foglalkoztunk, de most mindenképpen kell, illetve mindenképpen szintlépésről télhetünk, megújulásról, ahol teljesen új energiák jönnek be az életünkbe, új lehetőségekkel, és erre érdemes odafigyelni. Ha szeretnétek, akkor megtaláltok a honlapomon keresztül személyes konzultációra, ott alaposan végig tudjuk beszélni a saját születési képleteteket, és remélem, hogy tetszett ez a videó. Sziasztok!